2500 méteren újul meg a járda Dombóváron jövőre. A 127 000 darab térkövet a helyi gyárban gyártják majd le. Ezt és a járda felújítási munkáit 25 közmunkás végzi majd. Jövőre is folytatódik ugyanis a közfoglalkoztatási program, aminek része a mezőgazdasági Start program is, amiben 5 fő vesz majd részt. A program megvalósításához közel 8 millió forint önerő szükséges, amit csak önkormányzati támogatásból tudnak finanszírozni. Ezt megszavazta a képviselőtestület legutóbbi ülésén. A város vezetése döntött a Tinódi Ház közművelődési non-profit Kft. Új ügyvezető igazgatójáról, a Dombó Média Kft. Megszüntetéséről és a végelszámolási eljárásáról is, valamint új vezetőjéről és megbízási díjáról is. Szabóné Rambala Gabriellát bízták meg az ügyvezető igazgatói feladatokkal. A Tinódi Ház és a Dombó Média azért alapvetően nem él önálló életet, hiszen mind a két szervezetnek ez idáig ugyanaz volt az ügyvezetője. A Dombó Média tárgyában már ugye meghoztuk a határozatot, felfüggesztettük a működését, és 19. december 31-én kezdjük a végelszámolását. A Tinódi Ház tekintetében ügyvezetőasszonynak a szerződése december 31-én lejár, képviselőtestület kezdeményezte, hogy december 1-jel mentsük fel a munkavégzés alól, és jelenleg egy és oda dolgozó kollégát pedig bízunk még átmenetig a vezetésével, hogy legyen egy cégvezető és tudjunk működni. Nyilván azt gondolom, ez a december hónap amúgy is kényes hónap, hiszen adventi heteket élünk. Ilyenkor mindenféleképpen meg kellett találnunk azt a megfelelő embert, aki megfelelő programot tud biztosítani az érdeklődők számára, és az idei adventet egyébként is szeretnénk egy picit rendhagyóvá tenni, és szeretnénk szerethetővé tenni, nyilván minimális költségek mellett. A megbízási díj összegében nem volt egyetértés a testületben, de végül a képviselők megegyeztek, hogy nem 50 000 forinttal, hanem 150 000 forinttal járulnak hozzá a Tinódi Ház vezetői díjához. Mi 50 000 forintot javasoltunk, ami által a megbízott cégvezetőnek és ugyanúgy lett volna béremre jelenlegi ügyvezetőnek. Én azt gondolom, ez a szociális érzékenység, ami képviselő részéről jelentkezett, ez csak a mának szólt, hónap ugyanez nem lenne már biztos. Természetesen konstruktívan tovább mentünk, és december hónapra elfogadtuk azt a megbízási díjat, amelyben megvolt az együttműködésnek a lehetősége. A képviselőtestület 200 millió forint összegű folyószámla hitel felvételéről is döntött. A város csak így tudja a költségeit fedezni, mondja Pinter Szilárd. Fontos döntés, de nem örömteli, hiszen az önkormányzat 200 millió forint folyószámla hitellel tudja csak évről évre a gazdálkodását megoldani. Likviditási problémáink 2020-ban sem lesznek alacsonyabb mértékek, mint 2019-ben voltak. Ez a döntés akkor lett volna örömteli, hogyha 25%-kal 50 millió forintot tudtuk volna legalább csökkenteni, de sajnos az eddigi tapasztalataink és számok azt mutatják, hogy 2020-ban még nem a Kánál néven lesz Dombaváron. Elsősorban az önkormányzatot csúsztatott bevételének a likviditási gondjait szoktuk ezzel finanszírozni, hiszen az önkormányzat bevételei azok tavasszal is összekeletkeznek, feladatot át kell látnunk már gyakorlatilag januártól márciusig, mire lesz forrásunk, illetve utána újban el kell látnunk feladatot egészen szeptember 30-ig, tehát ezt a 200 millió forintot az állami finanszírozás, illetve a saját bevételeink előfinanszírozására tudjuk használni. A város vezetése azt is felméri, mekkora adófizetési akarat mutatkozik a dombóvári adózók részéről. Az adó bevételekhez kapcsolódóan egy olyan vizsgálati csomagot fogadtunk el, ahol az adózóknak az adófizetési morálját vizsgáljuk felül, és megnézzük, hogy az iparütési adó, ingatlanadó és az építményadó tekintetében vajon milyen adófizetési szándék, illetve akarat van dombóvári polgárok esetében. Nyilván én azt gondolom, hogy erre mindenféleképpen szükség van, hiszen ez azt is alá tudjuk támasztani, hogy Dombaváron nagyon jó adófizetők, mind a vállalkozók, mint az állampolgárok. A Kaposmenti Terület és Vidékfejlesztési Társuláshoz kapcsolódó munkaszervezési feladatokról is határoztak az ülésen. Így mostantól a Dombóvári Közös Önkormányzati Hivatal látja el a hivatali feladatokat, Attala község és Csikós-Töttös község önkormányzatának vonatkozásában is.